ez a szép új világ, amiben mi most itt élünk. Halsey szerintem forog a sírjában, mert hogy ez ennyire szar lesz, ezt legsötétebb álmában sem gondolta. Emlékszem az első találkozásomra, az első és egyetlen találkozásomra a Végtelennel. Magyarországon voltam, a Balatonnál, egy téli napon, amikor elég erőteljes köd volt. És kimentem a Balatonpartra, egészen a víznek a szélére, és azt kellett megélnem, hogy nincs víz. Tehát ha magam mögé láttam, akkor olyan ködösen úgy láttam a tájat, viszont a víz egyszerűen ködben volt. És akármerre néztem, semmit nem láttam, csak a ködöt. És ez valami olyan rémisztő és olyan rettenetes érzés volt, ilyen teljesen valószínűtlen helyzet, olyan, mintha semmi közepén állnék, és még egy nagyon-nagyon pici, ilyen elérhető és értelmezhető földdarab van mögöttem, de előttem az a megfoghatatlan, megsemmisítő végtelen, amivel egyszerűen nem tudott az agyam mit kezdeni. Annyira nem tudott az agyam mit kezdeni, hogy ilyen szíszorító, torokszorító félelem kerített a hatalmába. Olyan méretetlen zsigerigható félelem lett rajtam úrrá, ahogy ott álltam, mint hogyha a világ végén álltam volna, a lapos földhívők most ezt imádni fogják, és egyszerűen nem találtam ebben a helyzetben önmagamat, egyszerűen nem volt egy kapcsolódási, tapadási pontom. Nem tudom, milyen lehet, amikor a világűrben az ember lebeg, de ott azért lát bolygókat, csillagokat maga körül, meg tudja, hogy az űrben van. Ez egy egészen más élmény volt. Ez tényleg olyan volt, mint amikor így azt éled meg, hogy nincs tovább, de se fizikailag, se lelkileg, se szellemileg. És amikor ennek a rémülete úgy csontig hatol az emberben, az egy olyan élmény, amit nem igazán fog tudni elfelejteni soha többé. Gyerekkoromban, amikor nyaralni mentünk, akkor anyukám nagyon fontosnak tartotta, hogy főleg, hogyha falura mentünk, hogy megnézzük a tájházat, megnézzük az ott lévő múzeumot, hogyha vidéki városról volt szó, és mindig elmentünk a régi temetőkbe. Anyukám nagyon szerette ezeket a hangulatokat, a régi sírköveket, nézegettük az embereknek a nevét, nézegettük, hogy marta gyakorlatilag morzsalékosra az idő vasfoga ezeket a sírköveket. A mai napig szívesen elmegyek ilyen régi temetőkbe gyönyörködni, forgattam is már többször, fotóztam is ilyen helyen. Valóban van valami lenyűgöző időtlenség ezekben a temetőkben. De ennek az élménynek a varázsától függetlenül én már egészen kisgyerekkoromban nagyon sokszor elgondolkoztam azon, hogy miért érzik fontosnak az emberek a temetőket, miért érzik fontosnak azt, hogy az örökké valóság számára ők valami lenyomatot hagyjanak maguknak márványból, kőből. És nem tudtam ezzel a helyzettel mit kezdeni.
Én nagyon sokat foglalkoztam a végtelennek a kérdésével, a mulandóságnak a kérdésével mindig egész életemben, mert azt gondolom, hogy ennek a gondolatnak a kikerülése az nem segít nekünk itt a földi létben semmilyen formában. Sem abban nem segít, hogy megtaláljuk a célunkat, sem abban nem segít, hogy megtaláljuk a feladatunkat. Hogyha mindig mindent figyelmen kívül hagyunk, az körülbelül olyan, mint hogyha rárakunk egy vödröt a fejünkre, és azt szordítozzuk, hogy nincs körülöttünk semmi, holott egyszerűen csak egy vödör van a fejünkön. És ez az örökké való lét, és ez az öröklétnek való üzenet, ez annyira abszurd, és annyira valószínűtlen ebben a véges és minden értelemben véges világban, amit tulajdonképpen én nem is tudtam feldolgozni. Az egyiptomi fáraóknak a piramisaival sem tudok igazán mit kezdeni. Én tudom, hogy ezek építmények, és nagyon szép építmények, és én magam is alkotok, és borzasztóan szeretném, hogyha azok az alkotások, amiket én létrehozok, azok gondolatokat ébresztenének az emberekben, örömet okoznának nekik, egy kicsit többek lennének talán általa, vagy azonosulnának a gondolataimmal, vagy már hasonlóan gondolkodnak eleve, és akkor azt gondolnák, hogy milyen jó, hogy megerősítést kapnak általam a saját gondolataikra, vagy a saját világról alkotott képükre. Amikor az ember azt mondja a másiknak, hogy én örökké szeretni foglak, akkor tulajdonképpen egy behatárolt időben gondolkodunk, és mégsem abban gondolkodunk. Az öröklét egyszerűen egy rögeszméjévé vált az emberiségnek, és amikor valaki azt hiszi, hogy ő örökké fog élni, és amikor azt hiszi egy társadalom, hogy ő örökké fog élni, akkor semmivel nem számol, ami a realitásnak a része. Tehát nem gondolkodik időben, nem gondolkodik térben, és nem gondolkodik folyamatokban. Az az állandó, száguldó változás, aminek mi itt a részesei vagyunk, és aminek a hatására mi egyáltalán érzékeljük a világot. Hiszen ugye nem lenne idő, és nem mozognánk folyamatosan a térben, amit az időnek a hatására mi látunk, az idő tényezőnek a hatására mi látunk, mert ugye, hogyha nincs idő, akkor minden megáll. Sokszor gondolkodik azon az ember, hogy milyen jó lenne ezt a pillanatot megállítani, csak ilyenkor mindig abba kéne belegondolni, hogy ezt ugye nyilván egy nagyon pozitív és kellemes élmény közben igyekszik az ember megállítani az időt, de hát először is akkor nem éled meg azt az élményt, mert hogy az idő megállásával a világon semmit nem érzékelsz. Másrészt gondoljunk abba bele, hogyha le lehet lassítani az időt, meg lehet állítani az időt, akkor a nagyon-nagyon rossz dolgok is elnyúlnak, és sokkal hosszabban, sőt, folyamatosan jelen vannak az életünkben. Szerintem ezt a változást, ezt meg kellene élni, meg kellene érteni, és együtt kellene vele működni. Minden, amit mi teremteni tudunk, minden, amit mi alkotni tudunk, amiben mi fejlődni tudunk, amiben mi létezni tudunk, az változik. És ettől a változástól lehet félni, meg lehet sírni, meg könyörögni, hogy úristen, most akkor így forgassuk vissza az időkerekét, de ez a hagyd magad előbb szabadulj, népi bölcsesség az így erre is igaz. Tehát, hogyha minél jobban ellene feszülünk, és minél jobban tiltakozunk ellene, attól nem lesz jobb. És attól pontosan ugyanúgy peregnek a percek, és pontosan ugyanúgy peregnek a napok, és pontosan ugyanúgy hasítja az idő az arcunkon az árkokat és a ráncokat. Egyszerűen meg kéne tanulnunk ebben a világban együtt élni a világgal, együtt élni és együtt működni
az idővel, a térrel és a környezetünkkel. Amikor itt állunk két lábon a földön, és ilyen barmi materiális módon közelítünk ehhez a dologhoz, akkor egyszerűen elfelejtjük, vagy nem is tudjuk, hogy ez a föld, ez egyrészt forog, másrészt nem csak forog, hanem egy spirál alakú pályán folyamatosan halad valahonnan, valahová előre. És ez a honnan-hová, ez mindig újabb és újabb kérdéseket vet föl. Tudom, hogy rengetegszer mondom ezt a mondatot, de ha nem teszünk föl kérdéseket, és meg sem próbáljuk megérteni a miérteket, meg sem próbáljuk megérteni a folyamatokat, akkor sokkal nehezebb itt a Földön az élet. Vagy akkor ezt ne nevezzük életnek, akkor ezt nevezhetjük egy abszolút agyhalott vegetációnak, aminél mondjuk még a kövek is többre képesek. Arra nagyon érdekes megállapításra jutottam filozófiai gondolkodásaim során, hogy tulajdonképpen nem a valami válik semmivé. Ugye mi ezt így éljük meg, mert én most vagyok, valahonnan lettem, és aztán így semmivé válok, amikor meghalok. De hogyha ezt a dolgot egy picit megfordítjuk, és a kiinduló pontnak, az állandó pontnak a semmit tekintjük, akkor rögtön meg tudjuk tenni azt a felismerést, hogy ez a semmi válik valamivé, és ennek a valaminek a megnyilvánulásait élvezzük, érzékeljük, észleljük, sőt, mi magunk is ennek a valamivé válásnak a megnyilvánulásai vagyunk. Ezt úgy tudom a legegyszerűbben elmagyarázni, mert ettől így kiakad az elme, és most vagy azt gondolod, hogy teljesen hülye vagyok, vagy amikor elkezdesz belegondolni, akkor meg így egy idő után elkezd pörögni végtelenített futószalagon az agy, és egyszerűen nem tud erről lekattani. De úgy tudom a legjobban megmagyarázni, hogy egy picit is érthető legyen a dolog, hogy amikor az ember elkezd nagyon-nagyon erősen gondolkodni, hogy mondjuk mit is kéne csinálni, vagy hogy is kéne egy problémát megoldani, akkor biztos észrevette is, hogy minél jobban rágódik ezen az ember, és minél jobban pörgeti az agyát, annál kevésbé jönnek a jó gondolatok. És amikor így félrehessented, és azt mondod, hogy oké, akkor majd most egy kicsit várok, foglalkozom mással, vagy még semmivel nem foglalkozom, és hagyom, hogy egy kicsit élelődjön a dolog, akkor így szó szerint a semmiből így szikra pattan az agyadba, és jön a megoldás. És én arra a következtetésre jutottam, hogy ez a semmi, amiből akkor a te gondolatod is, az én gondolatom is így kipattan, na ez az az isteni szikra, annak is nevezzük a magyar nyelven isteni szikrának, ami gyakorlatilag a teremtésnek a pillanata. És hogy ha azt mondjuk, hogy ahogy lent, úgy fent, és a világon ugye nincsen más, csak ez az egy, ebből az egyből fakad minden, akkor ebből nagyon egyszerűen következtethetünk arra, hogy valahogy ez így zajlott a kezdetek kezdetén, vagy az eredetben is, hogy a semmi ott elunta magát a nagy semmi közepén, és akkor gondolt egyet, és ez a gondolat, ez szikra formájában valamivé változott, és ez a valami, ez így elkezdte önmagát generálni, és ebből a önmagát generáló valamivé vált valamiből, ebből lett úgy minden. Ezt szokták a nagy boomnak nevezni, de hát sok ilyen nagy boom volt, és ezt mi emberi ésszel nem is tudjuk fölfogni, hogy hány ilyen nagy boom volt. Ahogy azt sem tudjuk fölfogni, bár most már a tudósok azért kutatásokat végeztek, meg számításokat, és ezeknek a számításoknak a segítségével megállapították, hogy ugye a mi földünk is valamikor létrejött, valahogy. Erre különböző kutatási eredmények vannak, hogy ez hogy állnak össze az anyagok a térben, meg hogy válnak csillaggá, vagy hogy válnak bolygóvá, de azt is lehet tudni, hogy ezek az égi testek, ezek kivétel nélkül mind megszűnnek. Sőt, most már tudunk a fekete lyukakról is,
és azt is megállapították a tudósok, hogy ezek a fekete lyukak, ezek egy úgynevezett térgörbületet hoznak létre, megváltozik az idő, megváltozik a téridő dimenziónak a kapcsolata, és ezek a fekete lyukak, ezek elnyelnek mindent. És próbálnak erre rájönni, hogy vajon mi lehet ennek az oka, mik lehetnek ezek a fekete lyukak, hogy ez valóban egy ilyen töltsér, és a másik oldalán kijön valahol valami egészen más dolog, vagy ezek ilyen elnyelő dolgok, de hogy igazából mi történik, arra utopisztikus feltevések vannak, gondolatok vannak, ötletek vannak, de hogy tényleg mi történik, azt igazából tényleg senki nem tudja. Amikor először hallottam a fekete lyukakról, akkor azt gondoltam, hogy az ember az felfedezte Istent, hogy tulajdonképpen ez az Isten, ami maga a semmi, ami valami teremti önmagából, a semmiből a dolgokat, ezeken a fekete lyukakon keresztül nyeli el az összes létező információt, és feldolgozza, és utána valahol, valamilyen formában átdolgozva 2.0-as verzióként kiköpi újra. Ez lehet, hogy kicsit vicces felvetés, lehet, hogy igazam van, lehet, hogy nincs. De az biztos, hogy a mi kezdettel és véggel rendelkező világunkban hihetetlenül nehéz kérdéseket feltenni, amik a kezdettelenre és a végtelenre vonatkoznak, hiszen mi csak ebben a perspektívában tudjuk észlelni a dolgokat, ami a mi kezdetünk és végünk közötti nagyon-nagyon pici, rövid időszak. Kozmikus értelemben olyan elenyésző, hogy azt mi itt a Földön nem is tudjuk fölfogni. Amikor meghalt az anyukám, az egy nagyon-nagyon nehéz időszak volt az életemben, és nem is az ő elvesztése volt olyan rettenetesen nehéz, hanem annak a feldolgozása, hogy ő nagyon hosszan volt beteg, és tulajdonképpen az utolsó időszakban már vártuk, hogy ő megkönnyebbülhessen, és megszűnjenek a szenvedései, de ebbe a vesztésérzésben egy ilyen borzasztóan furcsa érzés volt bennem, hogy kicsit olyan volt, mintha így egy része itt maradt volna bennem. És előfordult, hogy megmozdítottam a kezemet, és közben szó szerint azt éreztem, mintha ez az anyukámnak lenne a mozdulata. Nem csak azért, mert egy nagyon hasonló, vagy ugyanolyan mozdulatot tettem, mint amilyen gesztust mondjuk ő szokott, hanem valahogy így egy elég hosszú ideig így a részemben éreztem valahogy őt. És emlékszem, hogy szintén Magyarországon a Dunakanyarban utaztunk, és a mezőn láttam, hogy sárkányrepülők állnak, és föl lehet szállni ezekkel a sárkányrepülőkkel. Hozzá kell tennem, hogy nekem egy szörnyű tériszonyom van. De mégis egy ilyen iszonyú erős késztetést éreztem arra, hogy felszálljak egy ilyen sárkányrepülővel, természetesen egy pilótával, és fölemelkedjek valóban magasba, és hogy úgy onnan így lenézzek a világra. És hihetetlen élmény volt számomra. Ez volt az első repülés élményem, és fantasztikus volt egyrészt annak az élményét megélni, ahogy emelkedünk. Ugye egy sárkányrepülő nagyon pici, tehát iszonyú erővel érzed a gravitációnak a létét, és az elemelkedésnek az élménye az egy olyan varázslatos élmény volt számomra, amihez foghatót azóta se éreztem, illetve csak repüléskor. És amikor ott szálltunk a Duna fölött, annyira picikék voltak a házak, és annyira picik voltak a kertek, és annyira pici volt a folyó is, ami fölött elrepültünk, és így hirtelen az ugrott be, hogy úristen, mennyire jelentéktelenné tud válni valami,
attól, hogy mondjuk eltávolodunk tőle, és messziről nézzük. És ugye azt a közmondást, hogy nem látod a fától az erdőt, meg hogy emelkedj fölül a dolgokon, ezeket így mindenki használja napi szinten, csak nem is gondolunk bele, hogy ez mit jelent. Tehát amikor térben fizikailag képes vagy elemelkedni a földtől, és tényleg meglátod, hogy mennyire parány minden, akkor úgy összemosódnak a dolgok, és egészen átértékelődnek a jelentőséggel bíró dolgok. Sokkal összetettebben, sokkal globálisabban érzékeli az ember a problémát, mint amikor ott van benne, abban a kis sárba ragadva. Nekem ez nagyon sokat segített az elfogadásban, az anyukám halálának az elfogadásában is, és nagyon sokat segített ez az élmény abban is, hogy tényleg fölül tudjak emelkedni dolgokon, a szó abszolút átvitt értelmében, és meg tudjam érteni azt, hogy nem lehet beleragadni egy problémába, hanem körül kell járni. És nem csak a saját problémámon keresztül lehet ezeket a globális problémákat nézni. Sőt, az én apró, kicsi, piszlicsári gondjaim, azok mérhetetlenül eltörpülnek, és jelentőségüket vesztik abban a pillanatban, hogy fölülemelkedem ezen, és egy más perspektívámból nézem meg a dolgokat. Mi emberként részei vagyunk ennek a teremtésnek, mi magunk is teremtő erővel bírunk, minden ember lelkében ott van egy Isten mag, amivel képes arra, hogy a dolgokat átalakítsa maga körül. Az állatvilág is képes arra, hogy átalakítsa maga körül a dolgokat, ezt meg is teszik a különböző fajok különböző módon. Az ember az összes többi fajjal ellentétben egy olyan kreatív teremtőerővel rendelkezik, amivel nagy horderejű változások létrehozására képes. Míg az állatok a szűk környezetüket képesek átalakítani, az életkörülményeiknek, az életcéljuknak, a fajuk fenntartásának, a táplálkozásuknak, az önmaguk védelmének a függvényében, addig az ember ennél sokkal merészebb és nagyobb horderejű dolgokra képes. Nem csak az épületeknek a létrehozására gondolok itt, hanem a technikai újításokra is. Valahogy mégis az az érzésem, hogy az emberiség egyetlen egy dolgot felejtett el itt a nagy kreativitás kellős közepén, azt, hogy teremteni is, mint mindent, felelősséggel kell. És ez a felelősség, ez valahogy így egyre erőteljesebben látszik eltűnni az emberi cselekvések mögött. A vallások évezredeken keresztül határozták meg az embereknek a gondolkodásmódját, teljes tudatlanságban tartva a kreatív elméket, és iszonyatos dobozba és korlátok közé szorítva. Ez egyfelől azért volt idézőjelben jó, mert ugye a vallásoknak a tanítói, a papok, azok sokkal nagyobb tudással rendelkeztek, mint egy átlagos, egyszerű hétköznapi ember, és nem akarták, hogy ez a tudás, ez közkincs legyen, ugyanis az embereket, főleg, hogyha tömegekről beszélünk, még a kis tömegekről akkor is, sokkal könnyebb korlában tartani, ha ostobák, és félelemben élnek, mint hogyha gondolkodnak, kérdéseket tesznek föl, sőt válaszokat is találnak ezekre a kérdésekre. Ez egy borzasztóan jó kérdés, hogy a 21. században, amikor már tényleg a kvantumfizika olyan felfedezéseket tett, meg a csillagászat, meg az űrkutatás világában élünk, hogyan volt képes egy vallás megmaradni? Hogyan képes egy vallás, egy hitrendszer még mindig a mérhetetlen butaság, beszűkültség, dogmák és ostoba mesécskéknek a
korlátai közé beszorítani egy emberi elmét. Egy bigott vallásos ember egyszerűen, ha beszélgetsz vele, és mondjuk te nem vagy az, megpróbál téged minden erővel meggyőzni a semmiről, tehát ő hozza a dogmáit, és úgy gondolja, hogy a te elmédet is be tudja szorítani abba a dobozba, míg te mondjuk kreatív elmeként kérdéseket próbálsz föltenni, és ezek a kérdések, ezek körülbelül úgy ütköznek falba egy a dogmák között élő ember és egy dogmai hitrendszerben élő embernél, mint hogyha egy betontömböt próbálnál szétboxolni. Egy korábbi videóban már beszéltem arról, hogy a hit az a léleknek a gravitációja, én szerintem. Tehát ezeket a hiteket, hitrendszereket, ezeket azért sem lehet megingatni egy másik embernek a lelkében, mert azzal gyakorlatilag olyan szinten veszti talaját, amit ő nem akar megélni, és nem tud megélni. A felelősségnek az érzését viszont nem félelemből kellene kialakítani az emberekben. Tehát annak a gondolatköre, hogy ne csináld ezt vagy azt, mert majd Isten megbüntet, ez szerintem így önmagában ahhoz nagyon kevés, hogy egy ember ne tegyen meg valamit. Tehát, hogyha felelősségteljesen gondolkodik valaki, és felelősségteljes döntést hoz, akkor ezt azért fogja megtenni jó esetben, mert végig gondolja a dolgokat, és belátja, hogy nem az Istentől való félelem miatt, de súlyos következményei vannak az ő döntéseinek. Hozhatnám azt a nagyon triviális példát, hogy Ausztráliában hogyan szaporodtak el a nyulak, és hogyan tették jóvá tettetlenül tönkre ott az élővilágot, hogy borították fel az egyensúlyt, pusztán azért, mert egy gazdag angol úr úgy gondolta, hogy milyen jó pofa lenne nyulakra vadászni. Ennek nyugodtan utána lehet nézni, hogyha részletekre vagytok kíváncsiak. De egy-egy ilyen döntés, ami jó pofának tűnik, vagy a te kényelmedet szolgálja, beláthatatlan következményei vannak. És mára eljutottunk oda ebben a 21. századi világban, hogy most már, hogyha egy nagyon picit mozogsz, akkor is irtózatos kárt tudsz okozni, mert ez a sok-sok kicsi mozgás, az összeadódik, és ugye a pillangó hatás elmélet alapján látjuk, és tudjuk most már, hogy ez ránk fog borulni. Egyes feltevések szerint, amikor az utolsó méhecske is kipusztul itt a Földön, akkor lesz vége a világnak. És ez sokkal, de sokkal közelebb van, mint azt te gondolod, vagy hiszed. Ha optimista akarok lenni, akkor azt mondom, hogy még itt érdemes bármit is tenni a jó ügy érdekében. Ha pessimista vagyok, akkor egyfelől tudom, hogy jóvá tehetetlenné alakítottuk most már ezeket a folyamatokat, és visszafordíthatatlanná, tehát az emberiség az olyan hihetetlen katasztrófába sodorta magát, ami nem tudom, hogy megállítható-e, én azt hiszem, hogy nem, talán lassítható. De legyünk rettenetesen überoptimisták, és mondjuk azt, hogy oké, hogyha most 8 milliárd ember észbe kap, akkor talán le lehet itt egy kicsit még fékezni a dolgokat. Na most a borzasztó az az, hogy 8 milliárd ember nem fog észbe kapni. És a legnagyobb probléma, hogy azok az emberek, akik ennek a világnak jelen pillanatban az irányítói, azok olyan kabzsi, öntelt és mérhetetlen hatalomvágyban szenvedő emberek, akiket minden érdekel, csak az nem, hogy mi történik a Földdel. Valamiért ők a végtelen és időtlen túlélésnek a métejében élnek, és azt gondolják, hogy miközben minden összeomlik, és minden elmúlik, és minden elpusztul, addig ők ki tudnak alakítani valami icikebb kis picike mencsvárat maguknak, és nekik az így elég. És ezzel az a baj,
hogy nem lehet öröklétre tervezni, mert a dolgok változnak, és amikor elindultunk folyamatokat, akkor azok a folyamatok bizony mindenkire hatással vannak, és ez a Föld minden ellenkező híreszteléssel ellentétben gömbölyű. De ha lapos lenne és lenne vége, és akkor is problémákat okozna az, hogyha valaki mértéktelenül visszaél a természetnek a hatásaival, és mértéktelenül kirabolja, és lerabolja, és tönkreteszi a dolgokat. És ennek nem kellene így lenni. És ez egy nagyon-nagyon elgondolkoztató dolog, hogy miközben annyi szép idea, meg annyi szép lélek volt már itt a Földön, és annyi művész, és annyi filozófus, és annyi tudós beszélt már arról, hogy hogyan lehetne együttműködve az élővilággal szépen és békében élni. Igazából a föld javai mindenkinek elegendőek lennének, hogyha mindenki tisztában lenne azzal, hogy neki tulajdonképpen ténylegesen mire van szüksége ahhoz, hogy jól tudjon élni. Én tudom, hogy ez szubjektív, és van, aki 3 szendvicset eszik meg, van, aki egyet, de 3 szendvicsnél többet nem biztos, hogy egyszerre be tudsz rakni a szádba, és attól, hogy 240 féle dolog van az asztalodon, amit esetleg rárakhatnál a szendvicsedre, ha éppen úgy gondolod, hogy arra van gusztusod, azt szerintem senkit nem tesz boldoggá. Nagyon-nagyon gazdag embereket megkérdeznek, és esetleg véletlenül ők éppen őszintességi rohamukban őszintén válaszolnak, akkor nem biztos, hogy ők attól boldogok, hogy nekik hány nulla van egy adott szám mögött egy bankszámlán. A boldogság az nem azon múlik, hogy te mennyire vagy gazdag, és mennyire nem. Nyilván egy iszonyatos nyomorban élve, rettenetesen kiszolgáltatott körülmények között, több sebből vérezve, halálos betegen nem leszel boldog. Tehát nem ez a cél, és nem erről beszélek. De megnézed az állatokat, azt a nagyon keveset, aki még így vadon tud esetleg létezni, mert van egy icike-picike kis élettere, akkor ő tud örülni a szabadságának, tud örülni az életének, tud örülni a párjának, az utódjainak, tud örülni az évszakoknak, a napsütésnek, tud örülni az éjszakának, tud örülni annak, a talál egy falat ennivalót. És igenis vannak az állatok között is társas kapcsolatok, nagyon komoly és nagyon elmélyült érzelmi életet élnek az állatok. Kimerem jelenteni, hogy sok esetben sokkal mélyebb érzelmi életet élnek, mint mi emberek, akinek volt már állattal szoros kapcsolata, vagy esetleg van saját állata, az pontosan érti és tudja, hogy miről beszélek. Megint csak föl kell tennem azt a kérdést, hogy mi kell még az emberiségnek ahhoz, hogy önmagára ébredjen, és mekkora bajnak kell lenni a Földön ahhoz, hogy valaki észrevegye, hogy baj van. És mit kéne még nyújtani a Föld nevű élettérnek ahhoz, hogy valaki reggel, hogyha kinéz az ablakon és süt a nap, akkor képes legyen azt mondani, hogy jaj, de szépen süt a nap. És mondjuk ennek örülni, meg örülni annak, hogy él, meg örülni annak, hogy mondjuk vannak emberek körülötte, akiket esetleg szerethet is, örülni annak, hogy van egy lehetőség, amiben ő kibontakozhat, amiben ő teremthet valamit, hozzátehet valamit a világhoz. Jó dolog teremteni, jó dolog létrehozni valamit, jó dolog alkotni. Csak amikor az ember teremt és alkot, akkor nem mindegy, hogy ezt milyen indítatásból teszi. Nem mindegy, hogy azért hozol létre valamit, mert örömet akarsz okozni másoknak, vagy örömet akarsz okozni magadnak. Nem mindegy, hogy ez az alkotás az előre visz, az egy izgalmas kérdéskörre ad választ, segítséget nyújt az embereknek valamiben, vagy pusztításra tervezed. Mindent lehet használni pusztításra, és mindent lehet használni teremtésre.
hogy ezzel a nagyon triviális példával éljek, egy késsel meg lehet gyilkolni valakit, meg föl lehet szelni egy szelet kenyeret is, amit odaadhatsz valakinek, aki éhes. Tehát az, hogy az eszközöket hogyan használjuk, az csak is kizárólag rajtunk, embereken múlik. De felelősség nélkül, végig gondolás nélkül én szerintem semmilyen eszközt nem lehet használni, és semmilyen eszközt nem lehet teremteni. Én nem tudom, hogy Istennek mi járt a gondolatában, amikor megteremtette az embert. Én azt gondolom, hogy játszótársakat szeretett volna teremteni önmagának, ahogy nézi egy szülő, hogy fejlődik a gyereke, és hogy fedezi fel a világot, és hogy képes arra, hogy játszon, és létrehozzon dolgokat, vagy kicsit átalakítson dolgokat. Szerintem Isten ugyanígy van az emberiséggel, hogy így nézi, hogy oké, kapott energiát arra, hogy teremtsen, és akkor most mit fog ezzel játszani, mit fog ezzel kezdeni. Szerintem hagyja, hogy mi itt végigjátszuk a játékunkat. A baj az, hogy ez már nem játék. És a még nagyobb baj, hogy ezt nagyon-nagyon-nagyon kevesen látjuk. Ahogy a játéknak a végét is.